Minden figyelmünket a munkahelyteremtésre fordítjuk majd, emelte ki kampányzáró sajtótájékoztatóján Pintér Tamás, a Jobbik Magyarországért Mozgalom helyi szervezetének polgármesterjelöltje. Mint mondta, pártjuk legfontosabb céljai közé tartozik a vasműs dolgozók helyzetének stabilizálása, a mély szegénység felszámolása, valamint a szociális helyzet és közbiztonság javítása is. Pintér Tamás hangsúlyozta, programjukat több száz általuk megkérdezett városlakó véleménye és igénye alapján állították össze. A jobbikos városvezetés a szociálisan leginkább rászorultak számára próbál segíteni, hiszen ahogy már mondtam, nagyon sok emberrel beszélgettünk az elmúlt időszakban, és nagyon sok panaszt hallgattuk meg. Az ő panaszaikat meghallgatva fogalmazódott meg bennünk az a gondolat, hogy ebben a kampányban nem kampányeszközökre fogunk fordítani sok pénzt, nem arra fogunk majd pénzt költeni, hogy meggyőzzük az embereket, hanem próbálunk rajtuk segíteni.